Sziasztok! Szaúd-Arábiából, helyből jelentkezünk, túl vagyunk a ralli felén a 7. napján, úgyhogy sikeresen zártuk az első egy hetet. Nagyon sok hosszú etappal, 7-800 kilométeres etapokkal, amiből 3-4-450-es kilométeres mérteket zártunk. A második, harmadik, negyedik etapon nagyon sok műszaki problémával küzdöttünk. Először elektronikai, utána üzemanyagellátási problémákkal, de valahogy az autót mindig beküzdöttük a célba. Egész éjjel szereltünk, aztán reggel újraindultunk. Ma egy szünnapunk van, úgyhogy már átnézzük az autót, mert amikor az autó rendben van, akkor tudunk akár jó eredményt is elérni, benne lenni az első 20-25-ben. De az elmúlt egy-két nap már az autó stabil volt, úgyhogy tényleg jöttünk fel a ranglistán is. Nagyon hálásak vagyunk, hogy itt lehetünk, a támogatásotokért, mindenért, úgyhogy megcsináljuk. Hajrá Magyarország!